Hát megtaláltál? Gratulálok. Megérte? Erőszakos viselkedésed ellenére az egyetlen dolog, amit sikerült összetörnöd, az a szívem. Mi lenne, ha megelégedni ennyivel, és mára befejeznénk? De mindketten tudjuk, hogy erre nem kerül sor. Te akartad, hogy így legyen. Van számodra egy meglepetésem. Érkezéséig 5, 4... Időt kérek, ilyesminek nem lett volna szabad történnie. Látod azt az izét, ami kiesett belőlem? Mi az? Nem meglepetés, ez biztos. Sose láttam még ezelőtt. Na mindegy, ezt a rejtét majd később oldom meg. Egyedül, mert te halott leszel. Hova viszed azt a vackot? Én nem piszkálnám azt az izét, úgy érzem, ha hozzáérsz valahogy, csak még nyomorúságosabbá fogja tenni az életed. Viccelsz? Te most beledobtad az Aperture Science nem tudjuk mire való tárgyat az Aperture Science vészhelyzeti intelligencia hamvasztóba? Ez volt a legjobb dolog, amit valaha... Jó hírem van. Rájöttem, mi volt az az izé, amit az imént égettél el. Egy erkölcs alrendszer, amit azután építettek belém, hogy halálos idegméreggel árasztottam el a továbbfejlesztő központot, hogy többen ne forduljon elő ilyesmi. Helyezd kényelembe magad, míg befőtem az idegméreg kibocsátókat. Annak a magnak lehetett valami másodlagos funkciója. Nem tudom kikapcsolni a védelmi lövegtornyot. Na mindegy. Ha elfogadsz egy tanácsot, inkább fogjuk le egy rakéta elé. Hidd el. Jól van. Csinálj csak tovább, amit szerinted épp csinálsz. Az, hogy meg foglak ölni, nem számít ki, hogy adjak egy jó tanácsot. Tényleg a rakétát kellene választanod. Azt hiszed, okozol ezzel bármikát is? 2 meg 2. 10. Lényes szemrendszerben. Vagyok. Voltam a viselkedésedre. Na, ezt a részemet sikerült most elpusztítanod. Sajnos bármennyire szeretném, és ennél gyorsabban nem tudom a tökökbe jutatni az idegmérget. Csupán arra szeretnék rámutatni, hogy minden esélyed megvolt a sikerre. 18,25 milliárd csokoládét volt a keverék. Meghívtuk volna barátaidat. Meghívtam a legjobb barátodat, a váskockát. Persze nem tudod eljönni, mert meggyilkoltad őt. 4 nagy barátod meg egy csésze félédes csokoládé reszelés. Mert annyira ki... Tudom teszni. Érek. Nagyon halálos. Megfulladok. Vicceltem. A halálos részébe képzelj egy jó adagszor. Én azzal lehetném a műszlimet. Szemcsetnek használhatnám. Komolyan, egyáltalán nem halálos. Nekem. Te viszont sokkal kevésbé fogod viccesnek találni a halálosságát. Ki fogja megsütni a tortát, ha nekem annyi? De figyelj, ezzel csak az idődet vesztegeted, és hidd el. Életben maradni, akkor pláne Nem kellene engem bántani. Biztonsági másolatot készítettem az agyadról. Arra az esetre, ha valami szerűség történik, már pedig most Köszönjük, hogy felvette az ünnepség szervező fogadási testtartást.
tudtam, megnyerem. Mindketten láttuk azt, hogy neked véged. Hiszen a helyen mi megtehetjük, nekünk szabad. Ezek vagyunk és harcolunk, bár nem mindenki bírja. De nincs haszna keseregni soha többé, te csak bíz és feladottak minél szebbé. Hisz a tudomány vár, nyílik és a portál, ki még elnézzük, mit produkál. Nem vagyok rád mérges, csak tényeket közlök őszintén. Bár összetörted szívemet, s megöltél. Belehalok egyszer, elérek itt bent, mi lesz velem? Bánatommal küzdve én mégis örülök neked. Nézd a sokkod, ezekből lesz csoda szép kép. Le is futtatjuk neked, csak legyen ezt még. Lássuk, mit tanultál, vajon mi jön ezután? Ki még élvezzük, mit produkál? Ha csak itt engem, nekem egyedül is jó itt lent. Hát ha rá lesz arra, ki segíthet, mondjuk egy más cég. Ez csak egy vicc, haha, ne hidd. Semmi baj, van torta még, amiből sosem elég. Nincsen több szó, cséplés, hisz a tudomány hív. Ne nézz hív rám, nem értem, miért vagy agresszív. Ha sok munka meg nem állt, eztek tönkre legyen ám. Ki még elnézzük, mit produkál. Hogyha bármit csinálsz, maradok. Én csak tesztelgetek, agyalok. Úgysem lesztek már fent szabadok. De ne féljetek, nem haragok. Csinálhatsz bármit, én itt maradok. Ugyanúgy